És nagy tisztelettel köszöntöm itt a stúdióban Nagy Zoltánt, illetve Szandai Ádámot, az Eternal Bork zenekar tagjait. Sziasztok! Sziasztok! Köszöntünk mindenkit! Hiszen a mai Alföldi zenében ezzel a zenekarral ismerkedünk meg, és végigmegyünk itt a csapat történetén. No hát olyan nagyon-nagyon sok évre, évtizedre nem kell visszamennünk, hiszen viszonylag friss formációról van szó, de hát kezdjük akkor a kezdetekkel, hogy milyen körülmények között jött létre a zenekar. Alapvetően hálószobai körülmények között, de hogyha még visszább megyünk, akkor Ádival és Danival nekünk voltak közös zenekaraink, meg hát ez gyakorlatilag egy baráti körből jön ez az egész téma, és akkor a zenekar meg úgy lett, hogy elkezdtünk először csak Danival közösen számokat írni, aztán meg Danival és Ádival közösen számokat írni, ami egyik zenekarba se fér be, vagy nem oda szántuk. Zenekart se terveztünk belőle igazából. Hát de aztán projekt. Igen. Ként, hogy ami egyik zenekarnak a zsánerébe se fért bele, azokat így Zoli meg Dani megírták, és akkor végül bevettek engem is, és így lett végül is ez a kis szoba projekt. Akkor tulajdonképpen, hát ha nem is a véletlen, de gyakorlatilag ez nem egy tudatos zenekari összeállás volt, hanem összeálltatok, elkezdtetek zenén, és aztán végén rájöttetek, hogy na, mégiscsak kellene ebből egy zenekar csinálni. Mikor jött el az a pont, amikor azt mondtátok, hogy na akkor adjunk nevet a gyereknek? Amikor ki akartuk adni a számokat, nem akartuk, hogy a fiókba maradjon, és akkor gondoltuk, hogy legyenek ezek a dolgok kiadva, de ha már ki van adva, akkor legyen egy Facebook oldal, akkor már legyen egy artwork hozzá, meg akkor már játsszuk el élőbe is. Tehát igen, igazából igen, így. Valami arca legyen a számoknak. Így jött. Honnan jött a zenekar neve? Ezt mindig az Alföldi zenében kitérünk itt a névválasztásra. Valaki hoz történetet, valaki nem. Nálatok ez hogy nézett ki? Igazából meg akartuk húzni a zenekar névadást, talán ez a legjobb szó rá, és akkor ez gyakorlatilag egy mémből jön, amiért egyébként mindig mindannyiunkat hülyének néznek, hogyha megpróbáljuk elmagyarázni. Hát ilyen hülye internetes kutyás mémből jön, és gondoltuk, hogy akkor ez lesz az. Igen, ha már ennyire komolyan vesszük, akkor legyen egy ilyen komoly név hozzá. Meg mi nagyon nevettük, tehát azt gondoltuk, hogy ez a világ legmenőbb dolga, hogy ilyen hülye zenekar nevünk lesz, aztán mikor olyan hülyén néznek, akkor rájövünk, hogy nem, de igen, addig jó, amíg más meg nem hallja. Nekünk nagyon jó. De nem bántuk meg. Hát egyedinek mondható, hogy a tekintetben jó, hogy legalább be tudják azonosítani a zenekart. Na természetesen majd hallgatunk tőletek zenéket, hiszen hoztatok nekünk két dalt is. De azért, hogyha prózában kellene beszélni a zenétekről, akkor mit mondanátok? Hova lehet elhelyezni, bekategorizálni az Eternal Bork zenéjét? Hűha! Nehéz, mert ugye kiadtunk saját magunk egy EP-t 2017-ben, ugye ez háromszámos, és hát ez inkább ilyen pop-punk stílushoz áll közelebb, kicsit ilyen ordibálós vonalat megközelítve hardkorosabb, de az új anyagok, azok amiket most készülünk majd kiadni, mert azokat már felvettük, azok hát kicsit keményebbek, kicsit van egy-kettő, amelyek sötétebb stílusa van, szövegileg az érződik is. Hát inkább az egyik számnál, amit el is hoztunk, annál érződik ez a zeneileg is, az a sötét hangulata. De hát ez nem tudom, mennyire illik ebbe a pop-punk kategóriába. Igen, én például azt szoktam mondani, hogy rockzene, és akkor ez egy ilyen tök jó átfogó. Mert hogy ahogy Ádi mondta, vannak dallamosabb részek, vannak elborultabb részek, és igazából még a melodikus hardcore szokták mondani, de igen, nagyjából pop-punk, melodikus hardcore, valahol itt, meg rock. Akkor ez még tulajdonképpen úgy is fogalmazhatjuk, hogy mondtátok, hogy pop-punknak indult, és aztán most már sötétebb részek, és más zenék vannak benne, sőt egy dalon belül is többféle műfaj keveredik, hogy ezt így meg is akarjátok tartani ezt a vonalat, vagy ennek van egy ilyen folyamatos útkereső jellegű, hogy majd valahova kiforr ez a dolog, vagy megmaradtok tényleg ezen a vonalon, hogy van ebben minden? Én szerintem az van, hogy nem tudatos ez a dolog, tehát inkább az van, hogy ami jön, ami érdekel, ami foglalkoztat,
azokat megírjuk, és számot csinálunk belőle, és hogyha az éppen adott esetben egy ilyen elborultabb dolog, akkor ez egy elborultabb dolog lesz, hogyha meg egy vidámabb, populárisabb dolog, akkor éppen az lesz. A közönség hogy fogadja ezt? Mert azért ezek ilyen komoly hangulatváltások is, nyilván egy koncerten belül is, egymást követő dalok esetében, hogy azért az sem lehet egyszerű, hogy ezt mondjuk, amikor koncerten előadjátok, akkor nyilván miután mi következzen, most egy nagyon vidám dolog után nem biztos, hogy egy nagyon sötétekkel, de ugyanakkor a kontrasztos dolog is jó, tehát ez hogy néz ki nálatok? Mert ezzel is lehet így játszogatni érdekesen. Hát szerintem ugye a flow az megvan így a számok közt, egy lassabb számunk van, ami szerintem úgy, hát úgy idézőjelben belassítja a bulit, de ugye az összes, az új számoknak is, meg a régieknek megvan egy flow, amiből nem nagyon, legalábbis nekem úgy tűnik, hogy nem nagyon különbözik így a két, hát két év telt el a számok közt, annak a két évnek a termése. Igen. Meg az van, hogy a lassabb dalokat is meglepően jól szokták fogadni. Tehát, hogy mindig az adott közönség, hogyha azt gondoljuk, hogy majd éppen a lassabb dalt nem fogják jobban venni, akkor meglepően nagy sikere van. Ha meg azt gondoljuk, hogy épp az elborultabbak nem fognak menni, hát olyan meg igazából nincs, mert olyan közönség előtt játszom többnyire, akik a műfajt kedvelik. Úgyhogy tök jól egységes, azt érezzük. Na hát akkor ne csak beszéljünk a zenétekről, hanem hallgassuk is meg az első dalt, ez az Anchor Heart című szerzemény lesz, mit kell erről tudnunk? Ez az első olyan dal, amit úgy írtunk meg, hogy együtt ültünk egy szobában, meg volt az alapja, és együtt raktuk össze. Tehát amikor az volt, hogy fú, ez, szerintem ez a zenekari kémiának az első ilyen királyabb megtestesülése ebben a zenekarban mindenképpen. Hát akkor következzen az Eternal Bork és az Anchor Heart című dal, utána folytatjuk a beszélgetést. Self, before
Az imént itt az Alföldi zenében az Eternal Bork Anchor Heart című felvételét hallhattuk, és folytatjuk a beszélgetést Nagy Zoltánnal, illetve Szandai Ádámmal. Két év, ugye, amióta létezik a formáció, koncertek tekintetében eddig mit, az, amit már a hátatok mögött van, mert azért nyilván nem egyszerű új zenekarként elindulni és koncerteket leszervezni. Hát nyilván elsősorban feltétele annak, hogy koncertezzen az ember, hogy legyenek dalai, amivel ki tud állni, de amikor ezzel megvagyunk, akkor nálatok, hogy nézett ki, merre, hol láthatott már eddig a közönség benneteket, illetve ki szervezi ezeket az ügyeket. Hát, hogy 10-15 koncertünk biztos volt. Tehát nem olyan, valójában nem olyan sok, és ez nem is feltétlen a zenekar újdonsága miatt, hanem a egyéb elfoglaltságok miatt, tehát igen, hogy dolgozunk, magánélet, stb. És akkor örülünk, hogyha a számokat meg tudjuk írni. Amúgy Debrecenben voltunk a legtöbbet, egyszer igen, Derecskén. Berettyóújfalun voltunk. Többször is. Budapest Dürerkertben voltunk egyszer. És általában, ha a debreceni bulikról beszélünk, akkor András Kódani barátunkat nagyon fontos megemlíteni. Ő a Raka Noise nevű hát ilyen szervezéssel foglalkozó közösségnek az összetartója. Gyakorlatilag a debreceni zenekaroknak szerintem a igen nagy százalékának ő szervez. Igen. Úgyhogy ő szervez. Összetartja itt a helyi színteret. Zenekari ügyek intézése, mert azért említettétek, hogy mikor rájöttetek arra, hogy kellene egy zenekart csinálni, legyen Facebook oldalra, legyen egy artwork, stb. Ez ki intézi a csapaton belül. Ez mindenkinek van valami kis feladata, vagy így le vannak osztva a szerepek? Szerintem ki van osztva mindenkinek. Igen, de azért Zoli szerintem sokkal több részt szokott vállalni ezekben a dolgokban, de nyilván mindent megbeszélünk. Megköszönöm, tisztelek, testvérem. De neked bár. Hát jó, akkor mondhatjuk úgy, hogy le van osztva, és én osztom le, de igen, de alapvetően csapatmunka, tehát az a jellege mindig megvan. Például a felvételeket is Dani csinálja, aki sajnos nem tud itt lenni, mert Budapesten van. Aki énekel és gitározik is, ő csinálja például hangfelvételeket, ahhoz gőzöm nincs, ott csak határidőket tudok szabni. Akkor mit tudom én, szóval sok minden. Vannak olyan arcok, akiket például Ádi ismer, meg Dani ismer, és uh-huh, akkor velük ők veszik a kontaktot, mondjuk artwork ügyben. Igen, igen. A Facebook oldal ügye is teljesen közös, tehát mondom, azért van egy ilyen, van egy csapat jellegű dolog. Beszéltünk már arról, hogy a közönség hogy fogadja a koncerten a produkciót, de milyen visszajelzéseket kaptatok? Mert azért az a fajta zenei világ, amit ti képviseltek, az, annak azért megvan a bázisa, nyilván Debrecenben és Magyarországon. Ezt ti is tapasztaljátok, tehát amikor elkezdődött a koncertezés, akkor már volt egy olyan maga, aki jelen volt, kíváncsi volt erre a fajta zenekarra, mert ennek a műfajnak szerintem azért egész jó tábora van a fiatalok között. Igen, hát inkább úgy, hogy kezd egyre nagyobb lenni. Hmm. Meg azért a mi zenénket is egyre jobban fogadják, meg szerintem az is közre játszik, hogy ugye mi is egyre jobban kezdünk összeforni, mert ugye hát nem olyan gyakran vannak koncertjeink, ennek mérten egész keveset próbálunk, de ez viszont annyira szerintem nem látszik a koncerten, mert ott igyekszünk mi is mindent beleadni, meg hát élvezik is az emberek, egyre jobb visszajelzéseket kapunk. Például az új számokra is. Meg már az első időkben is tök jól fogadták. Például Dani mesélte, hogy neki egy kollégája, amikor a digitális zene megosztó platformokra ez felkerült, akkor mondta neki, hogy látom, csináltok ezt a zenekart, meg hogy minden nap meghallgatom. És ez mondjuk ilyen még nem is volt korábban. Manapság már sok zenekar van, akik külföld felé is kacsingatnak, és olyan értelemben, hogy nyilván az internet adta lehetőségekkel, itt különböző amerikai rádiókhoz is el lehet jutni akár ezekkel a zenékkel. Ilyen tervetek vannak? Szoktátok küldözgetni a zenéket, megmutatni olyan helyeken, olyan platformokon, ahol esetleg valaki felkaphatja erre a fejét, vagy ez még korai? Szerintem, ahogy az idő telik, egyre kevesebbet nyomulunk. Uh-huh. Tehát egyre kevésbé van az, hogy elküldjük. Külföld felé is maximum csak annyi, hogy ilyen
hogy ilyen kis romos klubokban játszunk, maximum ennyit tudok elképzelni. Pont azért, mert az rengeteg erőforrás, infrastruktúra, akkor már valaki azt meg kell, hogy szervezze, akkor már legyen egy promóciója, menedzsment, stb. Ezek azok a dolgok, amiben annyira nem vagyunk jók, meg talán nem is ez a szellemisége a dolognak, hanem tényleg az, hogy jó számokat írjunk közösen, és együtt legyünk. Tehát, igen. Ilyen hobbi dolog. Maga a műfaja szerintetek réteg zene? Az. Igen. Szerintem az. Hát, hogyha ezt ki kell fejteni, hogy miért, akkor a kiabálós részek miatt egyébként meg nem értem, hogy miért réteg zene, de réteg zene. Tehát tök jó dallamos részek vannak, felépítésben nem sokban különbözik egy popdaltól, verze-refrén. Tehát talán hangszerelése miatt, de... Csoda, hogy még nem vagyunk híresek. Amúgy igen. Egy olyan pont nem jöhet el egyébként, hogyha teszem azt, hogy egy nagy lehetőség, nyilván jöjjön. Említettétek, hogy mindenki dolgozik, éli a családi életét, és tehát olyan pont nem jöhet el, amikor azt mondjátok, hogy na dugjuk össze a fejünket, és ha nem is minden mást tegyünk félre, de most akkor nagyobb energiákat mozgósítsunk a zenekar érdekében? Megtörténik, meg is történt már. Tavaly nyáron elmentünk Noszvajra, a lemezírásnak a szándékával, és sikerült is 8 vagy 9 dalt, azt hiszem, összehoztunk, és akkor... Végül is akkor megbeszéltük, hogy ezt tök jó lenne így folytatni, és hogyha lesz kedvünk, vagy lesz ötlet, akkor dalt írni, de hogyha nem, akkor is elmenjünk, és akkor csak ez volt. Aztán végül is a nagy lemez ötletét feladtuk, és kis lemezekbe fogunk dolgozni, mert sokkal megvalósíthatóbb léptékű, de ezek azok a pontok szerintem, amikor mindenki félre tud mindent rakni, és ebben tök nagy egység van, tehát ezt mindenki megcsinálja. Igen, nyilván előre kell szervezni, de meg tudjuk oldani, meg is tudtuk oldani, szóval. Mit tudhatunk az idei évetekről, illetve ha van esetleg konkrét koncertdátum, azt is nyugodtan említhetitek, de 2019 és az Eternal Bork tekintetében mi az, amit tudhatunk? Volt már szerintem 2 koncertünk idén, 2 hete volt az egyik, a következő koncertet azt nem tudunk, viszont klipet forgattunk. Igen. Az nagyon friss, az múlt vasárnap volt, akkor is szintén mindenki mindent félretett. Dani szombaton este utazott haza Pestről, hogy vasárnap délután hazamehessen, és a klippet meg tudjuk csinálni. Igen. Csak klippet és kislemezt fogunk kihozni 2019-ben, ez tuti. Igen. És ennek a klipnek a kapcsán hoztuk el a második dalt, ami majd lesz. Ugyanis erre a dalra lesz a klip, és ezt még a közönség nem is hallhatta. Hát ezzel zárjuk a beszélgetést, és ennek Demencia a címe, bár azt azért elárulhatjuk a hallgatóknak, hogy ez még ilyen munkacím, mert itt, amikor beszéltük az interjú előtt, akkor még ti sem voltatok teljesen tisztában, hogy most mi is legyen a címe a dalnak. A Demencia szerintem teljesen jó, tehát az rendben van, úgyhogy lehet, hogy akkor ez marad, ha már így konferáljuk fel ezt a dalt. Úgyhogy ezt hallgatjuk meg most az Eternal Bork előadásában, Zolinak és Ádámnak pedig köszönjük szépen, hogy vendégeink voltatok itt az Alföldi zenében. És köszönjük.